Ugye az én szakmám az jogász, tehát mondjuk, és a családomban is a felmenőim között jogászok voltak, tehát mondjuk nem egy számítástechnikával beoltott családba születtem. Ellenben, hát mint gyakorló ügyvéd természetesen az irodám adminisztrációját, ahogy kinőttük az Indigót és az Optima írógépet, akkor nyilvánvalóan az én munkám is a számítástechnika felé fordult, és ahogy elterjedt gyakorlatilag a személyi számítógép, és a merev lemezen lehetett tárolni az információkat, itt természetesen én is váltottam, és nagyon gyorsan megtanultam ezt a technikát, ezt a technológiát alkalmazni. Körülbelül 20 évvel kell visszamenni a mai időpontok, vagy mai időhöz képest, sőt több mint 20 évvel, majdnem 25-tel, ahogy így most utána számolok. A világ nagy üzleti szoftvergyártó cégei, azok jogászokat kerestek Magyarországon, így a Kelet-Európa, tehát a volt szovjet érdekszférából kiszakadt országok területén is az ott lévő jogászok között kerestek olyanokat, akikre a hatékony jogvédelmet próbálják építeni, és én egy ismeretségen keresztül eljutottam egy ilyen castingra, ami természetesen egy szakmai casting volt, ezen megfeleltem, és így elkezdtem dolgozni az üzleti szoftvergyártók szövetségének a magyarországi jogvédelem elősegítése terén. Én aktív ügyvéd voltam már a rendszerváltozás előtt is, és hát mondhatom, hogy ugyan jogi szabályozás az többé-kevésbé volt, ennek azonban a gyakorlatba történő átültetése azért az nagyon-nagyon minimális volt. Azt előre kell bocsájtani, ugye, hogy a szoftverek jogvédelmét azt már évtizedek óta a különböző nemzetközi egyezményekre alapozottan a szerzőjogi törvény szabályozta. Magyarországon a korábban hatályban volt szerzőjogi törvény, az a 69 évi 3-as törvény volt, tehát az alap jogszabály az 69-ben került megalkotásra. A jogalkotó által természetesen ennek több módosítása volt, illetőleg volt ennek egy végrehajtási rendelete, és ez a bizonyos végrehajtási rendelet sorolta fel a szerzőjog által védett alkotások között zeneszám, festmény, irodalmi alkotás, stb. Ezek mellé valamikor a 70-es évek környékén beemelte a számítástechnikai programalkotást is, tehát magyarul a szoftvert. Nagyon sokáig ez a törvény, illetőleg ennek a végrehajtási rendelete volt az, ami védte a szoftvert, de hát gyakorlatban minimális, gyakorlatilag a szoftverek jogvédelme területén minimális ügy keletkezett ebben, akár a büntetőjogi védelmet, akár a polgárjogi védelmet, szemben mondjuk egy más műalkotással, tehát egy irodalmi alkotással, zeneművel, tehát az már akkor közkézen forgott. Ezért azért is egy érdekes történet volt, mert a rendszerváltozás előtt ugye az országunk az úgynevezett szovjet érdekszférába tartozott, és ezt az érdekszférát a nyugati gazdasági hatalmak elég erős embargó alá vették. Magyarul volt egy olyan lista, ez a közkeletű néven ez volt a KOKOM lista, ami a fejlett technológiának, a fejlett technológia exportjának a tilalmát terjesztette ki ezekre az országokra. Ebből következőleg a szegény, szocialista érdekszférába tartozó országok, ha fejlett technológiához akartak jutni, akkor bocsánat a kifejezésért, lopniuk kellett. Ezt nyilván nem feltétlenül mindig a dolgok fizikai értelmében kell, de nagyon sokszor úgy is lehetett érteni, hogy amikor mondjuk külföldi gyárlátogatások voltak, vagy olyan kereskedelmi partnerekkel kerültek kapcsolatba, akik már rendelkeztek ezzel a fejlett technológiával, akkor ott bizony az ipari kémkedésnek, és nevezzük nevén a lopásnak is ugye megvoltak a bejáratott csatornái. Tehát ez volt az a szellemi háttér, és ez volt az a magyar gyakorlat, amire alapozottan ugye eljutottunk a rendszerváltás környékére. Na most a rendszerváltás eredményeképpen ugye kiszakadtunk mi ebből a szovjet érdekszférából, és nem csak politikai, hanem gazdasági és jogi értelemben véve is megnyitottuk a kapuinkat a nyugat felé.
Ám a nyugatnak voltak elvárásai a szerzőjogvédelem területén, és feltételül állították fel a magyar kormány és a mindenkori magyar hatalom felé azt, hogy kövessük a jogrendszerünkben is a nyugati jogalkotási normákat, különösen a szellemi tulajdon védelméhez kapcsolódóan. És természetesen ennek a magyar jogalkotás és a magyar kormány, a magyar állam igyekezett megfelelni, és először bilaterális szerződéseket kötöttünk, így például 1993-ban a magyar kormány és az Egyesült Államok kormánya létrejött egy kétoldalú szerződés a szellemi tulajdon védelme vonatkozásában, majd 1998-ban csatlakoztunk az úgynevezett TRIPS egyezményhez, ez a szellemi tulajdon kereskedelmi hasznosításával összefüggésben hozott multilaterális, tehát többoldalú nemzetközi szerződés, majd pedig ezzel gyakorlatilag majdnem egyidejűleg 1998-ban létrejött az új szerzőjogi törvény, ami mai napig is hatályban van, természetesen itt is már valami 20 vagy 30 módosítása volt ennek, de jelenleg is az 1998 évi 76-os törvény az, ami a szerzőjogokat védi, és ennek és a felhasználóknak, illetve a jogtulajdonosoknak nyújt megfelelő védelmet. Tehát ezek voltak azok a mondjuk a polgári jog területére tartozó lépések, de a büntetőjogi jogalkotásnak is kellett ezt követnie, és 2002-ben hatályba lépett a régi BTK, tehát az akkor hatályos BTK-nak ez a paragrafusa, ami a szerzői és szomszédos jogok védelmével foglalkozott, tehát itt már büntetőjogi védelmet is kapott, vagy jelentős büntetőjogi védelmet kapott a szerzőjogvédelem. És aztán ezeknek a jogalkotási lépéseknek kellett bekövetkeznie ahhoz, hogy először csak az Európai Unió előszobájában, majd később 2004. május 1-én pedig az Európai Unióba is be tudtunk lépni. Úgyhogy hát nagyon röviden összefoglalva gyakorlatilag ezek voltak azok a jogi lépések, a jogalkotás szintjén ezek voltak azok a jogi lépések, amik előfeltételei voltak és szükségesek voltak ahhoz, hogy Magyarország is teljes jogú tagja legyen az Európai Uniónak. Rendkívül, tehát ugye az előbb említett kokomlistás gyakorlat és az arra adott állami meg kereskedelmi válaszra való tekintettel rendkívül nagy volt az illegalitás arra, mármint a szoftverekről beszélek. Tehát a nem jogtiszta szoftverek használata, beleértve az államigazgatást, sőt a felső magyar államigazgatást is. És amikor a nagy szoftvergyártók megjelentek Magyarországon, és létrehozták ezt a bizonyos jogvédelmi szervezetet, akkor az első lépésük az volt, hogy azt és akkor itt most már beszélhetek többes számban is, hiszen részese voltam ennek a gyakorlatnak is, és egyébként büszkén mondom, hogy a jogalkotásnak is, hogy elkezdtük tisztítani a felső államigazgatástól lefelé a magyar állami struktúrát. Tehát azt kell elképzelni, hogy a minisztériumokban, rendőrségeken, ügyészségeken iszonyatos mennyiségű nem jogtiszta üzleti szoftver volt. És akkor nyilván ez egy kereskedelmi kérdés volt, vagy üzleti kérdés volt. Gyakorlatilag a magyar államigazgatás elkezdte magát megtisztítani, és ahogy a magyar államigazgatás ezen a tisztulási folyamaton átesett, természetesen ez lehúzódott az üzleti szférába is, és először a nagyvállalatok, nyilván a multinacionális vállalatok, akik hozták már maguk ezt a bizonyos kultúrát, tehát a szellemi tulajdon védelmének kultúráját hozták Magyarországra. Természetesen ez így elkezdett terjedni, és elkezdett leszivárogni egészen a felhasználókig. Én emlékszem, hogy az üzleti szoftver vonatkozásában, amikor ez a munka elkezdődött, körülbelül országos szinten 80% környékén volt az illegalitás aránya.
természetesen ebbe beleértve az a magyar államigazgatást is, tisztelet a kivételnek, azért nem volt mindenütt csak nem jogtiszta szoftver, de hát azért ez az arányszám, amit mondtam, ez azért úgy országos átlagban igaz, és hát akkor elkezdődött a tisztulás, elkezdődött a vásárlás, lecserélték az illegális szoftvereket legális forrásból megvásárolta, szoftvergazdálkodási rendszerek jöttek létre, szoftvergazdálkodási szabályzatok jöttek létre, és hát aztán a magyar jogalkalmazó szervek is elkezdték gyakorlatilag a saját munkájukat, amikor már ugye saját maguk is megtisztultak teljes egészében, akkor jöhetett tulajdonképpen az érdemleges munka, ami miatt a nagy szoftvergyártók összeálltak, hogy bizonyos hát ilyen jogérvényesítési akciókat kezdtünk Magyarországon. Talán sokan emlékeznek még azokra a nagy óriás plakátokra és különböző hírcsatornákon közzétett reklámok. Ezek a bizonyos úgynevezett bilincses reklámok voltak, a metró, emlékszem, tele volt vele, plakátolva és főműsoridőben, rádióban, televíziókban is mentek ezek, amelyek a menedzsmentet próbálták a büntetőjogi fenyegetés eszközeivel megszólítani, hogy ne csak arra figyeljen oda, hogy az adó legyen befizetve, ne csak arra figyeljen oda, hogy a számviteli szabályoknak feleljenek meg az általuk vezetett entitások, hanem arra is figyeljenek oda, hogy a szoftverek, az üzleti szoftverek is jogtiszták legyenek, és ez aztán hatékony is volt, tehát elkezdődött egy nagyon-nagyon jelentős tisztulási folyamat. Természetesen ehhez több jogi eljárást is kellett indítani, ez részben polgári jog területére tevődött rá, tehát különböző kártérítési perek formájában indultak, illetőleg hát büntetőjogi eljárások is kezdődtek szép számmal, hogyha valaki megnézi a kornak a büntető statisztikáit, akkor látja, hogy ugye jeleztem az előbb, hogy 2002-ben lépett hatályba a BTK-nak ez a módosítása, ami ugye ezt célozta, és meg kell nézni, hogy az utána levő években szignifikánsan hogy ugrott több tízszeresére ezen felderített bűncselekményeknek a száma. Érdekes volt, hogy nem csak mi, akik ezen a területen dolgoztunk, kezdeményeztünk ilyen eljárásokat, hanem például az üzleti konkurenciák is felhasználták egymás ellen, magyarul biztosra mentek akkor, amikor valaki ellen tettek mondjuk egy névtelen, vagy nem feltétlenül névtelen, de egy feljelentést, mert tudhatták azt, hogy hány számítógépe volt az adott cégnek, azon körülbelül akkor kívánalmainak megfelelően hány és milyen üzleti szoftver futott, és egészen biztosan, hogy vakon meg lehetett állapítani, hogy ebben nagyszámú nem jogtiszta szoftver is volt, úgyhogy hát ment ez a bizonyos harc. Egyébként hozzáteszem, hogy ez nem magyar sajátosság volt, hiszen a nyugati államokban az üzleti konkurensek azok pontosan ugyanezeket a technikákat használták az üzleti konkurenciának a kiiktatására, vagy a hátrányos helyzetbe hozására. Szóval ezek voltak együttesen azok a jogi mozgások, aminek eredményeképpen azért fölzárkózott Magyarország is a csatlakozás időpontjára az európai átlaghoz. Gyakorlatilag a magánfelhasználókhoz nem volt kapacitása eljutni a mondjuk így a nyomozóhatóságoknak, a rendőrségnek. Egyrészt a nyomozóhatóságoknak is át kellett esni egy tanulási folyamaton, tehát amikor egy nyomozó kiment egy olyan helyre, most ez teljesen mint, hogy ez egy magánszemély volt, vagy egy üzleti felhasználó volt, be kellett tudni kapcsolni a gépet, meg kellett tudni állapítania azt, hogy azon milyen alkalmazás fut, milyen operációs rendszer fut azon a gépen, hogy milyen alkalmazás fut, meg kellett tanulnia azt, hogy ezeknek a
legalitását vagy illegalitását, hogy lehet bizonyítani, milyen dokumentumokat kellett keresni, stb. Stb. Ebben mi nagyon sokat segítettünk, tehát jogalkalmazó szerveknek különböző oktatásokat tartottunk. Ez részben jogi oktatás volt, részben pedig igazságügyi műszaki szakértők, informatikus szakértők bevonásával fizikailag hol kell bekapcsolni egy gépet, amikor megjelenik egy képernyő, azon mit látunk, hogy lehet azon felismerni, hogy mi az operációs rendszer, stb. Stb. Tehát ilyen szinten volt, ez egy szép munka volt, új dolgokat, az új technológiákat mindenkinek meg kell tanulni, tehát hogy ez egy nagyon izgalmas és egy lázas időszak volt. Természetesen aztán, amikor a különböző nyomozó hatóságok fölvérteződtek a megfelelő ismeretekkel, akkor aztán természetesen már önjáróvá váltak, és ezeket a vizsgálatokat el tudták végezni, illetőleg ahol kellett, ott igazságügyi szakértőt vontak be. De visszatérve az alapkérdésére, különösen a kezdeti időszakban tulajdonképpen talán ki lehet mondani, hogy jogpolitikai megfontolásokból is nem az egyéni felhasználóra koncentráltak, hanem a különböző gazdálkodó és nem gazdálkodó szervezetekre, tehát ott próbálták ezt a bizonyos jogtisztulási folyamatot elérni, és természetesen, hogy amikor egy cégvezetőt mondjuk, vagy egy államigazgatási szervezetőjét mondjuk, vagy nyaka körül szorult a hurok, és rájött arra, hogy egy csomó minden illegális alkalmazás jut a gépén, akkor amikor ő hazament, akkor a saját gépén is tisztított, és a gyerekeinek a gépén is tisztított. De ezt el kell mondani így utólag, hogy nem volt az a cél soha a nyomozóhatóságoknál, hogy a jóhiszemű, legtöbbször fiatalkorú vagy gyerekkorú felhasználókra fókuszáljanak, sokkal inkább a terjesztésre koncentráltak, és megpróbálták azokat a kereskedelmi csatornákat elzárni, ahol hozzá lehetett jutni ezekhez a programokhoz, ezekhez a játékprogramokhoz. Ugye abban az időben, és akkor most ugorjunk vissza 20 évet, és ezt a mostani 20 éves gamer generációnak mondom, hogy nem konzolokon keresztül és nem internetes letöltésen keresztül lehetett hozzájutni ez a játékokhoz, hanem különböző adathordozókon, flopikon, CD-lemezeken, DVD-gen, tehát ilyen adathordozókon lehetett hozzájutni ezekhez, hogyha abban az időben az ember kiment a bolhapiacokra, minden nagyvárosban, vagy nem is olyan nagyvárosban voltak, a pultok mellett, ahol a kolbászt, a bort és a használt cipőt és sportruhát lehetett kapni, külön pultok és polcok voltak ott, ahol ezeket a játékszoftvereket, hangsúlyozom, az illegálisan behozott, vagy illegálisan másolt játékszoftvereket lehetett kapni. Kilószámra álltak, vagy 10 kilószámra álltak ezek az adathordozók, amelyeken a különböző illegális játékszoftverek voltak, és az ország nagy része, és a fiataloknak a még nagyobb része innen szerezte be a mindennapi játékhoz szükséges szoftvereket. Ezeket a kereskedelmi csatornákat próbálták gyakorlatilag lokalizálni és elkapni. Magam is részt vettem néhány ilyen akcióba, amikor az illetékes nyomozóhatóságok mellett szakértőként, igazságügyi műszaki szakértő részvételével együtt megjelentünk ilyen részben piacokon, részben pedig ilyen kisebb boltokba, pincékbe vagy alagsorokba működő ilyen kisebb vállalkozásoknál, ahol garmadával voltak ezek, ahol üzletszerűen azzal foglalkoztak, hogy ezeket eladják. Emlékszem, volt olyan rajtaütés, ahol olyan műhelyeket is felderített a nyomozóhatóság, amiben ezeket nyomták és előállították. Tehát igen, ezekre a kereskedelmi elosztó helyekre koncentrált elsősorban, mert itt nem akkor sem volt a fókuszban a gamer, a felhasználó, pláne mondom, ha fiatalkorú volt, ott ezeket ennyivel, vagy elkobzással, vagy letöröltetéssel, stb. Próbálták. Viszonylag kis számban fordult elő az, előfordult nyilvánvalóan, voltak ilyen eljárások, amikor nem tudta becsukni a nyomozóhatóság a szemét, mondjuk egy felhasználónál is, de jellemzően nem erre fókuszáltak.
Természetesen, amikor már fölálltak ezek a nyomozócsoportok, mert fölálltak ilyen nyomozócsoportok a rendőrségeken belül, ahol erre kiképzett emberek voltak, tehát akinek már a megfelelő számítástechnikai és szerzőjogi ismeretei megvoltak, természetesen figyelték ezeket az újsághirdetéseket, kint voltak a terepen, tudták azt, hogy az X városnak a vásárán hol találhatók meg azok az árusok, ahol ezeket az eszközöket árulják, mármint ezeket az adathordozókat árulják, és nem csak a hamisított tornacipőkre, meg a pólókra, hanem a hamisított szoftverekre, üzleti és játékszoftverek árusai és lecsaptak, és elkobozták, és hát tulajdonképpen a legnagyobb büntetés, persze mindegyik után elindult egy eljárás, és hát büntetőjogi felelősségre vonás is megvolt, de tulajdonképpen azt gondolom, hogy a legnagyobb büntetés az volt, hogy ezeket elkobozták, ezeket a termékeket, és így aztán így nem tudott lejutni a felhasználókhoz. De hát ez egy örök macskaegér harc volt, tehát az egyik helyen egy pultot felszámoltunk, jött egy másik, az ilyen családi BT-t vagy ilyen sufni céget megszüntettük, vagy elkapta a rendőrség, akkor jött a másik, stb. Tehát ez egy ilyen örök játék volt, de közben azért annak azért meglett ennek a hatása az, hogy azért egy tudati átalakításon ment át a felhasználó. Legyen az üzleti felhasználó, vagy éppen a játékszoftver felhasználó. Tehát, ahogy korábban sik volt fake programot használni, tehát hamis szoftvert használni, egyre inkább elterjedt az, hogy igenis én már legális forrásból származó és legális játékszoftvert vagy üzleti szoftvert használok. Természetesen a megnyílt kelet-európai piacok ebben a termékcsoportban is egy nagy felvevő piacot jelentettek, és természetesen az üzleti gyártók egyidejűleg, ha nem is annyira szervezetten, de megjelentek a játékszoftvergyártók is Magyarországon, nagykereskedelmi cégekkel kötöttek kizárólagos vagy nem kizárólagos megállapodásokat, tehát természetesen ennek is kiépült a teljesen legális piaca, és hát ezeknek a most már magyar érdekeltséggel bíró kereskedelmi cégeknek is eminens üzleti érdeke volt, hogy az illegális szoftverkereskedelmet azt felszámolják. Magyarul menjünk be, és vegyük meg a boltba legális forrásért, legális forrásból, legális jogdíjak fizetése mellett ezeket a játék szoftvereket. Hogy sok más ilyen pecsához hasonló akcióban részt vettem, ehhez éppen nem, de ennek az ügynek a jogi feldolgozásában aztán a későbbiek során részt vettem, ha érintőlegesen is, de részt vettem, tehát tudok róla. Ez egy nagy lépés volt, és ha szabad így fogalmazni, az ideológiai hadviselésben ez egy nagyon jelentős ütés volt, mert ezáltal a legszélesebb nyilvánosság előtt is elterjedt és ismertté vált, hogy most már így sem lehet biztosra menni, tehát ez megint arra volt alkalmas, hogy a felhasználókat, a vásárlókat azt a legalitásnak a talajára terelje. Természetesen nagyon sok vita volt, hogy mennyire drágák ezek, mert ezeken a vásárokon néhány száz forintért meg lehetett venni ezeket a termékeket, amelyeket az üzletben mondjuk adott esetben 1-2 ezer forintért, ugye most akkori árakról beszélünk, lehetett megkapni, tehát relatív az akkori jövedelmi viszonyokhoz képest, és pláne a gamer generáció, mert ugye akkor is a fiatalok játszottak elsősorban, az akkori gamer generáció anyagi lehetőségeihez képest nyilvánvalóan drágák voltak ezek, hát ez egy biznisz, igen. Tehát akkor, amikor az ember bármilyen terméket a legális kereskedelmi csatornákon vesz meg, akkor természetesen az sokkal drágább, mint hogyha azt hamisított termékeket vesz meg. A világ már csak ilyen természetesen.
A Pecsa az egy ilyen emblematikus hely volt, tehát azt mindenki tudta, tehát hogyha az ember hozzá akart jutni valamilyen, maradjunk akkor most a játékszoftverek területén, valamilyen kurrens termékhez, akkor ott biztos. Ez a Pecsa, ez egy ilyen emblematikus hétvégi piac volt, ahol mindenféle földi jót meg lehetett kapni, így természetesen a játékszoftvereket. Ez ha szabad így fogalmaznom, egy ilyen nagy elosztó központ és kereskedelmi központ volt, természetesen idézőjelben mind a két szót, ahol ezekhez hozzá lehetett jutni, ezekhez a termékekhez. Itt már ezt a legjobb emlékezetem szerint a játékszoftveresek, szabad ezt a szót használom, forszírozták ezt az egész dolgot. Mint a korábbiakban jeleztem is, hogy igazán szervezett jogvédelem az az üzleti szoftvergyártók részéről történt. Létre is hozták itt Magyarországon ennek a nemzetközi szervezetnek a helyi fiókját, de a az üzleti szoftvergyártók mögött azért ott voltak a játékszoftvergyártók is, és tulajdonképpen megint csak egy saját terminológia, de az üzleti szoftvergyártók farvizén azért a jogvédelem területére benyomultak a játékszoftvergyártók is, és természetesen ugyanúgy, ahogy a pólók, edzőcipők, stb. Jogtulajdonosai, ők is különböző feljelentésekkel, illetve információkkal támogatták a rendőrséget, és ennek eredménye lett az, hogy ezeket a nagy emblematikus piacokat, Pécsen is ismerek ilyet, Szegeden is ismerek ilyet, egyetemi kollégiumokban is voltak ilyenek, hát ezek adták az információt és a megfelelő motivációt a rendőrségre, hogy lecsapjon. Ne felejtsük el, hogy ekkor már a büntető törvénykönyvben penalizált, tehát büntetéssel fenyegetett tényállások voltak. Ugyanolyan bűncselekmény volt a szerzői szomszédos jogok megsértése, mint a lopás, a csalás, a sikkasztás, vagy a súlyos testi sértés. Tehát nem tehette meg a rendőrség, hogy amikor információ jutott a birtokába arról, hogy valahol lopják a szoftvert, és hamisított szoftverek illegális forgalmazása történik, nem tehette meg, hogy becsukta a szemét, és erre a bűncselekményi kategóriára nem lőtt, de lőtt, igen, razziákat tartott, és ahogy a kábítószer kereskedelmet megpróbálták ugye büntetőjogi eszközökkel is szabályozni, illetőleg hát büntetni úgy természetesen az illegális szoftver felhasználást is, beleértve a játékszoftvereket is, igen. Civil ruhás nyomozók is egyrészt figyelték ezeket az újsághirdetéseket, hogy hol vannak olyan cégek, vagy hol vannak olyan helyszínek egyáltalán, amik reklámozzák magukat a vonatkozásban, hogy itt náluk lehet illegális szoftvert. Magam is részt vettem ilyen próbavásárláson, amikor ezt körülbelül úgy kell elképzelni, mint egy mai adóellenőrzést, amikor mondjuk egy balatoni vendéglátóhelyen a NAV ellenőr 2 korsós sört rendel, és hogyha kap számlát vagy nyugtát, akkor nem fedi föl a kilétét, ha pedig nem kapja meg a számlát, abban a pillanatban igazolja magát, és akkor megindul egy hatósági eljárás. Ezt körülbelül ugyanígy kell elképzelni annak idején, hogy egyrészt civil ruhás nyomozók járták ezeket a piacokat, illetőleg derítették föl az újsághirdetések alapján beazonosítható helyeket, próbavásárlásokat tartottak, és amikor nem kaptak megfelelő licencdokumentumot, hiszen ezeknek a szoftvereknek a legális felhasználása mellett egy írásbeli licenszszerződés is kellett volna, hogy társuljon magának az adathordozónak az átadása mellett. Ha ilyen nem volt, abban az esetben a rendőrség fölfedte magát, és házkutatást tartott, lefoglalásokat eszközölt, illetőleg megindult a nyomozás. Természetesen látványos akciókat, tehát nem csak az előbb említett BTK-val való fenyegetős hirdetések mentek, hanem aztán a nagy gyártók marketingelték is ezeket
eredményeiket, amelyeket a jogtisztátlan szoftverek elleni harcban elértek, és hát természetesen ennek egy látványos megnyilatkozási formája, megnyilvános formája volt az, hogy ezt a sok illegális szoftvert tartalmazó adathordozót, ezeket megsemmisítették. Úgy, ahogy a kábítószereket is ugye megsemmisítik, elégetik nyilvánosan, ugyanúgy természetesen ezeket az adathordozókat, floppy lemezeket, CD lemezeket, adathordozókat később aztán, amikor ezek már Winchesteren jelentek meg, akkor a Winchestereken. Igen, hát ez egy negatív marketingfogás volt, hogy lám, ne használjátok, mert ez lesz a végetek. Azok az állami alkalmazottak, céges alkalmazottak, esetleg vezetők, akik a munkahelyükön szembesültek ezzel a problémával, hogy itt jó lesz figyelni, mert csak jogtiszta szoftver szabad használni, ezek otthon is átadták ezt a kultúrát. Tehát elkezdtek fölnőni már olyan generációk, ahol nem az volt a sikk, és nem az volt a divat, hogy ő illegális forrásból származó szoftvert használtak, hanem legálisat. Nyilván az árak is igazodtak ehhez a felhasználó igényhez. Tehát én emlékszem, hogy az elején relatíve magas árak voltak, aztán később a kereskedők is, tehát a gyártók, illetőleg a magyar kereskedői is észbe kaptak, és elkezdődött egy ilyen árcsökkenés, lehet mondani. Azon kívül a technológiai fejlődés is nagyon sokat számított. Tehát amikor eljutott oda a technológiai fejlődés, hogy nem a CD-ket, DVD-ket kellett meg a floppit bedugni a személy számítógépekbe, hanem jött a konzolos megoldás, jött az internetről letölthető megoldás, akkor fizikailag is nehezebb volt már ez a történet. Tehát, hogy ez egy ilyen macskaegér harc volt, az elején a kezdetleges módszerekkel szemben kezdetleges eszközöket használtak, és ahogy finomodott a technológia, úgy természetesen ez a dolog is finomodott. Tehát, és nehezebbé is vált. Ma megtörni egy ilyen internetről letölthető játékot rendkívül komoly informatikai felkészültség kell. Amikor egy floppit kellett lemásolni, addig ez egy sokkal egyszerűbb történet volt, és kivinni a piacra. Szóval a technika fejlődése is nehézzé tette, megnehezítette ezt a dolgot. És mondom, ez a tudati átalakulás is, hogy ma már én azt gondolom, hogy azért odáig eljutottunk, hogy ma már nem sikk lopni a szellemi tulajdont. Tehát akkor, amikor a kokomlistás időszakban volt egy ilyen, csak azért is hozzá, hogy a ti fejlett nyugat eltitkoljátok, vagy nem adjátok nekünk át ezeket a technológiákat, akkor kvázi az ember felmentve érezte magát az alól, hogy ő a szellemi tulajdont lopja. Ma már ez másképp van, és ma már azért eljutott odáig a világ, hogy az igazán gazdag országok azok, amelyek a szellemi tulajdon területén legálisan működtetett kereskedelmi csatornákkal vesznek részt a piaci folyamatokba. Tehát ma már nem az a gazdag ország, akinek a sok vasérce van, vagy a sok kőszene van, hanem az a gazdag ország, akinek sok nagyértékű szellemi alkotása van az informatikai területén. Tehát ez egy ilyen tudati fejlődés is kellett, tehát az emberiségnek is, vagy a társadalomnak is kellett odáig fejlődnie, hogy rájöjjön az, hogy ez egy nagyon komoly érték, amire vigyázni kell, mind a gyártói oldalon, mind a felhasználói oldalon, és nem lehet sikk már ezeket ellopni. Hanem igenis inkább azt mondja, hogy inkább akkor én kifejlesztek egy saját programot, inkább én lépek ki vele a piacra, én találok ki ragyogó játékszoftvereket, inkább én próbálom azokat eladni. Tehát volt egy ilyen tudati fejlődés is, ami hát a kezdetektől most idáig tart, és egyébként, hogyha
Ha nézzünk, és most egy kicsit kitekintünk Magyarországról, és megnézzük a világ vezető ipari hatalmainak az egymás irányába folytatott kereskedelmi háborúját, akkor azért látni kell, hogy például az Egyesült Államok, például Kínával szemben még mindig a tárgyalóasztalon tartja a szellemi tulajdon védelméhez kapcsolódó tárgyalási napirendi pontokat, mert még mindig vannak a világon olyan területek, ahol ezt még mindig megpróbálják gátlástalanul lopni a másnak a szellemi termékét. Ez egy érdekes folyamat volt, mert ugye, mint ahogy jeleztem, először a nagyüzleti szoftvergyártó szövetség, BSA, Business Software Alliance megjelent, és Magyarországon egy egyesületi formában létrehozta a helyi egyesületét. No, ennek voltam én egyik alapító jogi képviselője, és a BSA égisze alatt indítottunk az üzleti szoftver területén ilyen jogi eljárásokat. Mint korábban említettem, emögött az üzleti szoftver szövetség mögött ennek a farvizén megjelentek Magyarországon a játékszoftvergyártók is. Ők ilyen jellegű intézményesült jogi szervezetet, mint a BSA nem hoztak létre, hanem részben egymással összehangolva, részben pedig külön-külön mindenki a saját anyagi erejének megfelelően indított bizonyos kampányokat, indított jogi eljárásokat, és hát akkor még viszonylag kevesen voltunk olyan jogászok, akik ehhez megfelelő mélységben értettünk. Természetesen aztán a jogászok között is fölnőttek azok a generációk, akik ezt már ugye az egyetemen, mi még ilyet nem tanultunk az egyetemen, mi ezt a gyakorlatból tanultuk meg, illetőleg hát a külföldi nyugati példák alapján. Erre külön évi rendszerességgel ilyen workshopokat is tartottak nekünk, ahol a világ minden tájáról összegyűltünk ilyen szerzői jogászok, akik ezeken a területeken cseréltük egymás között a tapasztalatainkat, beszámoltunk az adott országban lezajlott jogfejlődésről, stb. És amit kintről tanultunk, azt megpróbáltuk hazahozni, és a magyar jogalkotó szerveket pedig arra ösztökélni, hogy a fejlettebb, akkor még nálunk fejlettebb nyugati világban lévő jogi szabályozási irányokat is vezessék be Magyarországon. Tehát ez egy ilyen tanulási folyamat volt. Utaltam már arra, hogy természetesen a jogalkalmazókat, tehát a rendőrőrmestert is, aki kiment mondjuk egy házkutatást tartani, mondjuk egy cégnél, ahol információ jött, hogy ott illegális szoftverfelhasználás történt, őket is meg kellett tanítani a számítógépek kezelésére, az informatikai alapfogalmakra, és rendkívül sok tehetséges rendőr és ügyész kollega került akkor a felszínre ezen tanulás eredményeképpen, akik aztán már később ragyogóan értették. Tehát nem lehetett őket megvezetni, nem lehetett őket becsapni, hogy milyen alkalmazás vagy operációs rendszer fut a gépen, stb. Tehát, hogy ez volt a hőskor, amikor ezt így mindenki tanulta, és aki tudott valamit, azt továbbadta, és hát így mondom, aztán ez így leszivárgott egészen a felhasználók szintjére is. Ez a tudás és ez a kultúra. Inkább azt hiszem, hogy ennek van igazából jelentősége. Amikor már nem volt sik lopni, hanem amikor a kultúra része volt, az nem csak a másik lakásába, házába nem volt sik betörni és ellopni ott az ingóságokat, hanem ezeket az immateriális javakat, ezeket a szellemi tulajdon által védett jogi alkotásokat is meg kellett tanulni tisztelni. Gyakorlatilag én a cezúrát azt az Európai Uniós csatlakozáshoz, tehát ugye ez 2004 volt, illetőleg az azt megelőző időszakra teszem. Tehát akkor, amikor megtörtént ugye 89-90-ben a rendszerváltás Magyarországon, és Magyarország teljesen egyértelműen politikai síkon is deklaráltan a nyugat felé és az Európai Unió felé fordította az arcát, hogy ilyen képekben fejezzem ki magam, és elkezdődtek a csatlakozási tárgyalások. A csatlakozási tárgyalásoknak az egyik nagyon fontos kosara volt a szellemi tulajdon védelme. Tehát elindult az a jogfejlődés Magyarországon. Ugye létrehoztuk ugye 1993-ban az Egyesült Államokkal a kétoldalú szerződést, majd 1998-ban csatlakoztunk a TRIPS egyezményhez, majd pedig
1998-ban leváltottuk a korábban hatályba lépő 69 évi 3-as törvényt, ami a korábbi szerzőjogi törvény volt. Tehát ezek voltak azok a jogfejlődések, amelyek tulajdonképpen ezen a területen megágyaztak az Európai Unióhoz való csatlakozáshoz, és aztán 2004-ben ugye ezek a jogszabályok már éltek, már a gyakorlat is kialakult, ugye említettem, hogy 2002-ben a büntetőtörvénykövet is módosították ebben a körben, tehát a büntetőjogi védelem is megvolt, tehát gyakorlatilag, ahogy a kereskedelmi és az üzleti élet és a politikai élet minden területen voltak bizonyos kosarak, amiben területcsoportok, amiben meg kellett állapodni az Európai Uniónak a különböző szerveivel, itt természetesen a szellemi tulajdon területén is, és amikor ezt is abszolváltuk, akkor és a megfelelő jogalkotás és a jogalkalmazás is ezen a területen beindult, így aztán nem volt akadálya annak, hogy 2004-ben csatlakozzunk az Európai Unióhoz, és aztán onnantól kezdve már, ugye 2004 után az Európai Unió joga is gyakorlatilag a belső jog részévé vált, tehát onnantól kezdve pedig akkor már mindenféle jogérvényesítésnek megnyílt a törvényes lehetősége is így a szellemi tulajdonvédelme területén. Volt olyan, ahol az üzleti szoftverre fókuszáltak, ott a BSA volt, aki a szellemi háttértámogatást megadta ahhoz, de voltak olyan kisebb akciók is, ahol a játékszoftvergyártók voltak a spiritus rektorai ezeknek a rendőrségi razziáknak, ezeknek a látványos rendőrségi razziáknak. Természetesen volt olyan, amikor az információt a szoftvergyártók, tehát a jogtulajdonosok adták meg, de aztán a rendőrség saját maga is, úgymond a saját intuíciója alapján, vagy hozzá eljutott információk alapján is kezdeményezte ezeket a dolgokat, de azért a háttérben a szoftvergyártók azért ott voltak, tehát a szükséges szakmai jogi támogatást megadták ezekhez az akciókhoz. És aztán utána természetesen jött egy szakértői munka, hiszen ezeket be kellett árazni, ugye, mert ezek vagyonelleni bűncselekmények voltak, és a vagyonelleni bűncselekmények ugye az szerint minősülnek, hogy mennyi az elkövetési érték. Magyarul, hogyha egy 10 millió forintos autót lopok el, akkor annak X a büntetése, de ha egy 50 millió forintos autót lopok el, akkor annak meg Y a büntetése. Természetesen ugyanez a helyzet a szoftverek esetén is. Nem mindegy, hogy milyen értékű volt az a szoftver, amit lefoglaltak és amit elkaptak, úgyhogy itt is természetesen szakértő állapította meg minden esetben annak a lefoglalt szoftverek, ha ez egy volt, ha 5000 volt, akkor 5000 volt, és akkor darabonként az igazságügyi informatikai szakértő megállapította ezeknek az értékét, és ezen elkövetési érték alapján történt a BTK szerinti beminősítése ezeknek, illetőleg ha a polgárjogi kártérítési területén nézem, akkor ezek a szakértői értékek voltak azok, amelyek megalapozták a polgárjogi kártérítésnek az alapját. Tudtunk róla, vagy tudtak a gyártók róla, szóval tehát ez nem csak úgy jött, hogy egy rendőr reggel fölébredt, és azt mondja, na, akkor most menjünk ki a pecsára. Nem, ez elő van készítve, itt megfelelő mennyiségű nyomozó létszámot kellett ehhez biztosítani, megfelelő mennyiségű szakértői hátteret kellett ehhez biztosítani, tehát mint minden ilyen nagy rendőrségi akció, ez is természetesen egy jól előkészített és szervezett történet volt. Biztos vagyok benne, sőt, is, hogy meg volt mögötte ez a szellemi háttér, de hogy ez talán, minthogyha játékszoftvergyártók, de mondom, erre nem mernék nyilatkozni, mert nem emlékszem rá. A piacon is voltam, teljesen civilben oda megyek, és akkor ott ugye ezek az adathordozók ott ki voltak téve, gátlástalanul, vagy nem tudom micsoda, több 10 adott esetben 100 vagy 1000-es nagyságrendben is, különböző flopikon, és akkor rá volt írva filctollal, hogy akkor ez most ilyen játék, ez most olyan játék, és akkor kérek. És akkor megmondta, hogy mit tudom én, 200 forint tessék. És akkor utána fölfedtük magunkat, hogy itt
a rendőrök nyilván a rendőrigazolvánnyal, amennyiben valamelyik gyártó képviseletében voltunk jelen, akkor a gyártótól kapott írásbeli, szabályszerű jogi felhatalmazással és meghatalmazással léptünk föl, tehát igazoltuk magunkat, kértük, hogy mutassák be azokat a dokumentumokat, amelyek alapján ők feljogosítottak arra, hogy ezeket a termékeket árulják. Amennyiben ezeket nem tudták ott a helyszínen bemutatni, akkor természetesen akkor jött a rendőrség, aki lefoglalta ezeket, jegyzőkönyvet vettek fel arról, hogy hány adathordozót, miket foglaltak le, és akkor megindult egy büntető eljárás. Ezek átadásra kerültek ugye a szakértőknek, a szakértők beárazták, ami után megtörtént a beárazás, úgy lehetett hozzá jogi minősítést is fűzni, mert ugye, mint említettem, vagyonelleni bűncselekmény esetén attól függ a minősítés, attól függ a büntetési tétel, hogy milyen nagyságrendű vagyonelleni bűncselekmény történik, magyarul milyen magas az elkövetési érték, és akkor tehát így kell ezeket körülbelül. Ezek aztán hosszú hónapokig folytak ezek az eljárások, mert nyilvánvalóan a szakértői gárdának is idő kellett, amíg darabonként minden flopit megnézett, bedugta a gépébe, megnézte, hogy milyen programok vannak rajta, kikereste annak az árát, összeállított róla egy szakértői véleményt, és ilyen vastag szakértői vélemények készültek ezekbe az ügyekbe, amik átadásra kerültek a rendőrségre, és aztán végül is ezek kerültek el adott esetben a bíróság asztalára is. Jellemzően a fiatal generáció volt az árus, hiszen a fiatal generáció mindig jobban nyitott ezekre az új technikai újdonságokra, meg hát eleve a játék, és most maradjunk a játékpiacon, hát ugye a játék az a gyerekeknek, az a fiataloknak való. Logikusan, akik érdeklődtek ezek iránt az áruk után, azok a fiatal korból kerültek ki. Na most természetesen az árusok nagy része is inkább a fiatalkorúak és a fiatal felnőttek köréből kerültek ki. Természetesen voltak ilyen nagy cápák, akik aztán rátették a kezüket erre a területre is, és akkor ott azok már talán az idősebb korosztályokból is kikerültek, de gyakorlatilag ezt jellemzően a fiatalok csinálták. Fiatalok a piacon jobban is értettek szót a fiatalokkal, elmondtak egy-két terminus technicust, amit csak az a generáció és az a populáció értett, akik ezekkel a területekkel otthon voltak, ezeken a területeken otthon voltak, és rögtön két szóból megértették egymást, hogy én mit akarok venni, és a kereskedő meg mit akart nekem eladni. És tehát jellemzően valóban a fiatalok voltak ennek a zászlóvivői ennek az egész dolognak. Láttuk azt, hogy akik üzletszerűen foglalkoznak ezeknek a játékszoftvereknek az értékesítésével, az akkori kor jövedelmi és vagyoni viszonyaihoz képest őrült pénzeket kerestek. Jóval olcsóbban adták ezeket a szoftvereket, mint ahogyha az ember be akart menni a boltba, és meg akart venni egy játékot. Viszont a nagy forgalom által determináltan őrült pénzeket kerestek. Tehát, hogy egy átlagos akkori magyar ember havi fizetésének a többszörösét tudták mondjuk egy hétvége alatt megtermelni maguknak. Most természetesen ez adómentes jövedelem volt értelemszerűen, tehát itt azért nem csak feltétlenül ezt a nagy multi szoftvergyártók oldaláról kell nézni, hanem lehet nézni az állami bevétel elmaradása szemszögéből is. Tehát, hogyha én bemegyek egy boltba, akkor nyilván áfás áron fizetek. Az áfa bekerül az állami költségvetésbe. Vagy hogyha én üzletszerű kereskedelmi tevékenységet folytatok, akkor személyi jövedelemadót kell fizetni. Tehát olyan méreteket öltött már ez, hogy költségvetési szinten is érzékelhető volt. Tehát nem csak a nagy multinacionális szoftvergyártók profithajhász megnyilvánulásaiként kellett és lehetett ezt nézni, hanem kellett és lehetett ezt az állami költségvetési oldaláról is nézni, és nagyon sok-sok millió forintnak, ugye
akkor még ugye 20 évvel ezelőtt vagyunk, még ugye a milliók voltak a nagyszámok. Ma már, ha nagy számot akarunk mondani, akkor milliárdokról beszélünk. Akkor nagyon-nagyon sok millió forintos állami bevétel kiesés is történt amiatt, hogy ezek nem legális csatornákon keresztül, magyarul forgalmi adó nélkül és személyi jövedelemadó nélkül terjesztették ezeket a termékeket. Ha a rendszerváltás előtt voltak ilyen csoportosulások, ahol ilyen kereskedelmi gócpontok alakultak ki, és úgy el tudom képzelni, hogy ezeket figyelte is akkor a rendőrség, és ott voltak a beépített emberek. De én azt gondolom, hogy itt elsősorban nem a szellemi tulajdonvédelme szempontjából volt ennek akkor jelentősége, hanem akkor inkább ez az ideológiai elhárítás keretében történt, tehát nem nagyon voltak olyan rendőrségi razziák. Mondom, hát a jogi keretek is még éppen, hogy csak alig voltak meg, ugye a 69 évi 3-as törvény volt az akkori szerzőjogi törvény, és annak a végrehajtási rendelete hozta be valamikor a szoftvert, mint egyáltalán a jogvédelem tárgyát. Tehát akkor ezeknek inkább ilyen ideológiai megfigyelési jellege vagy célzata volt, és kevésbé a szellemi tulajdonvédelme. Itt azt kell, hogy mondjam, ahogy ezt már említettem a korábban is, hogy a rendszerváltás után és az Európai Unióhoz való csatlakozás megcélzása kapcsán került előtérbe a szellemi tulajdonvédelmi és így a jogi védelem is ezzel kapcsolatban. Nekem nagyon, nagyon érdekes volt az, hogy egyrészt a jogalkotási folyamatban részt vehettem, hiszen ennek a már említett üzleti szoftvergyártó szövetségnek, a BSA-nak az egyik felkent jogászaként részt vehettem a szerzőjogi törvény novellájának az egyik novellájának a megalkotásában. Másrészről pedig a joggyakorlat kialakításában is részt tudtam venni, mind a polgári jogi, tehát a kártérítési jog vonatkozásában, mind pedig a büntető jog vonatkozásában. Tehát több olyan precedensértékű ügyben tudtam jogi képviseletet ellátni, akár felperesként, akár pedig sértetti jogi képviselőként büntetőeljárásban, amely aztán iránymutatásul szolgálta jogalkalmazás részére. Van az akkori legfelsőbb bíróságnak, ma ugye Kuriának hívják, egy olyan periódikája, kiadványa, ami az iránymutatásra számot tartó eseti döntéseket havi rendszerességgel közzéteszi. Ezt mi jogászok BH-nak, tehát bírósági határozatoknak nevezzük, és abban több olyan ügy is nyilvánosságra került, amelyben nyilván az én nevem említése nélkül természetesen, de amelyeket tudom, hogy a tárgyalótermekben én harcoltam ki, hogy az legyen a jogfejlődésnek az iránya, vagy hát ebben egy részese voltam ezeknek. Tehát erre tudok úgy nagyon pozitívan visszaemlékezni, hogy nem csak a jogalkotás területén, hanem a fejlődő jog alkalmazás területén is hozzá tudtam egy kicsit tenni ahhoz, hogy a szellemi tulajdon védelme az megfelelő helyre kerüljön Magyarországon. Volt egy elhíresült eset a Győri Műszaki Főiskolán, amikor a rendőrség ott razziázott, és az nagy port vert fel, mert hogy az egyetemisták voltak kvázi megtámadva ott. Ott bementek a győri kollégiumba a rendőrök, és ott foglaltak le, és hát ott azért az egy nagy társadalmi ellenállást és felháborodást váltott ki, és itt elsősorban üzleti szoftverekről van szó, tehát azok a mérnöki szoftverek, amelyeket ott nagy mennyiségben lefoglaltak, azok marha drágák voltak. Tehát, hogy a szegény egyetemista, most a szó szoros értelmében is, hogy szegény egyetemista, tehát egyetemista mitől legyen gazdag tanuló, és a szülei vagy ösztöndíjak tartják el, ahhoz, hogy a vizsgakövetelményeknek meg tudjanak felelni, és tanulni tudjanak, ahhoz nagyértékű, mondjuk mérnöki tervezőprogramokat kellett használniuk. Ezeket illegálisan szerezték és használták. Na most, hát ennek nem volt jó íze
ha szabad így fogalmazni, ennek a rendőrségi akciónak, hogy a szegény egyetemistákat vegzálták, és egyébként ezeknek az ügyeknek azért volt visszahatása is. Tehát rájöttek bizonyos gyártók arra, hogy különböző üzleti konstrukciókat kell kialakítani egy-egy felhasználói csoportra vonatkoztatva. Magyarul rájöttek az, hogy ha valami olcsóbb adott esetben, akkor az jobban fogy és többet lehet eladni, mint hogyha valamit marha drágáért árulnak. Tehát így aztán különböző kedvezményeket lehetett kapni mondjuk egyetemeknek, igazolt diákoknak, stb. Tehát rájöttek a gyártók, hogy nem biztos, hogy mindig a gumibota a legerősebb fegyver, lehet, hogy érdemes különböző kereskedelmi konstrukciókba olyan termékportfóliót kínálni, ami már megfizethető, és ezáltal megéri a felhasználóknak is, mert aki már egyszer megvette, és azoknak ugye upgrade-elni kell adott esetben ezeket a szoftvereket, akkor ők szintén már azt legális forrásból fogják megvenni. Tehát én azt gondolom, és azt látom, hogy mindkét oldalt tanult ezekből a dolgokból, és nem csak a jogi bunkósbot kell a kézben, hanem kell mondjuk egy pozitív kereskedelmi hozzáállás is ahhoz, hogy az illegalitást visszaszorítsák, és egyébként ez körülbelül működött is. Az én információim szerint ha csak ez a fajta bűncselekmény volt, tehát szerzőjog megsértése, akkor végrehajtható szabadságvesztés nem nagyon volt. Amikor már vannak azonban olyan esetek, amikor a bíróság nem tud mit csinálni, mint végrehajtható szabadságvesztés kiszabni, például, hogyha valaki többszörös vagy különös visszaeső, vagy pedig halmazati büntetést kellett kiszabni. A halmazati büntetés az, amikor több bűncselekményt egy eljárásban tárgyalnak, és egységesen szabnak ki büntetést. Tehát amikor megtaláltak nála X játékszoftvert, vagy X büntető szoftvert, de mellette mondjuk volt adócsalása, vagy sikkasztása, vagy hűtlenkezése, vagy bármi más, és akkor a bíróságnak adott esetben nincs más lehetősége, mint mondjuk illetve végrehajtható szabadságvesztést kiszabni. Arra most így a sok év távlatából már nem tudok visszaemlékezni, hogy csak szerzői jogsértés miatt volt-e végrehajtható szabadságvesztés. Vélhetőleg lehetett egyébként, hogyha valaki mondjuk többszörös vagy különös visszaeső volt, akkor el tudom képzelni, hogy volt ilyen, de jellemzően a bírói joggyakorlat az nem ment el odáig, hogy végrehajtható szabadságvesztéseket szabjon ki, kivéve mondom ezeket az eseteket, amikor nem volt mozgástere már a bírónak. De jellemzően pénzbüntetések, rossz esetben felfüggesztett szabadságvesztés, illetőleg egyéb joghátrány, tehát bírói megrovás, vagy próbára bocsátás, vagy hát szóval mindig az aktuális BTK által megengedett, de nem a legsúlyosabb büntetések voltak kiszabva. Természetesen miután vagyon elleni bűncselekményekről beszélünk, pénzbüntetés járt mellé, ezek mellé a büntetések mellé is, vagy esetleg vagyonelkobzás. Tehát mondjuk ilyen anyagi represszália mindig volt, de börtönbüntetés most így hirtelen talán nem is emlékszem. Olyan volt, mondom, amikor más bűncselekmény, amikor kiszállt is valakit elkaptak valami másért, és akkor kiderült, hogy otthon garmadában állt az illegális szoftver. Természetesen abban is meggyanúsították, megvádolták, és nyilván az is a halmazat része lett aztán a büntetés kiszabás során. Nehéz volt a rendőrség, a nyomozóhatóság, aztán később ez átkerült a vámnyomozó szerveknek a nyomozati hatáskörébe ez a bűncselekmény. Először nem nagyon volt rá kapacitás. Tehát
talán nem kéne így fogalmaznom, de hát a tények azért valahol nekünk legalábbis ezt mutatták, hogy kezdetben nem nagyon örültek a rendőrök ezeknek az ügyeknek, mert nagy ember anyagot kíván, speciális szaktudást igényeltek. Később aztán már létrejöttek a megyei kapitányságokon belül is, aztán pedig az alacsony kisebb városi kapitányságon, budapesti kerületi kapitányságokon belül olyan nyomozó csoportok, amelyek kifejezetten ilyen szellemi tulajdon védelmére szakosodottak voltak, és itt már megvolt a megfelelő szaktudás, kiépült a megfelelő szakértői bázis is, de a kezdetben, amikor azt mondtam, hogy ezt a tudati áttörést el kellett érnünk, akkor ebben benne volt az, hogy a jogalkalmazó szerveknél is át kellett törni ezt. Tehát nekik is meg kellett érteni, hogy mondjuk a büntető törvénykönyvben nem díszként van oda téve ez a BTK 329 per nagy a paragrafus, hanem ez egy ugyan bűncselekmény, mint egy galázdaság, vagy mint egy sikkasztás, és ezzel ellen ugyanúgy fel kell lépni. A jogalkotó és a jogalkalmazó persze fegyelmezett, ha benne van a törvényben, neki alkalmaznia kell. Itt inkább ez a tanulási folyamat volt, de ez viszonylag gyorsan lezajlott, és hát maguk a nyomozóhatóságok is először a saját portájukon kellett, hogy rendet tegyenek, tehát ott is el kellett távolítani az illegális szoftvereket és a megfelelő legális forrásból származó alkalmazásokkal, hiszen azok a rendőrségi számítógépek is DOS alatt futottak, Windows alatt futottak, stb. Tehát ott is ezt meg kellett csinálni. Őrült mennyiségű pénzeket költött akkor a magyar állam arra, hogy saját magát először kifehérítse. Azt látni kell, hogy a nyomozóhatóságokon is működött, és a mai napig is működik tulajdonképpen valamilyen ilyen statisztikai szemlélet. Tehát azt folyamatosan monitorozzák azt, hogy hiszen ebből állnak össze aztán a statisztikák, hogy milyen típusú bűncselekményekből milyen felderítési mutatók vannak, milyen eredményességgel dolgozták föl ezeket az ügyeket, mindahogy van váderedményességi mutató is, tehát hogy az ügyészeket is nézik, hogy azokat az ügyeket, amelyeket ők arra érdemesnek találtak, hogy vádat emeljenek és bíróság elé kerülnek, hogy ott a bíróság, ugye a független bíróság az milyen arányban igazolta a vádiratban írtakat. Tehát ez a fajta statisztikai szemlélet, ez működik, a mai napig működik ugye a nyomozó szerveknél. Vannak ilyenek, természetesen voltak olyan rendőri szervek, ahol mondjuk egy olyan fiatal és az informatikára nyitott nyomozógárda volt, akik szívesen derítették fel ezeket az ügyeket azért, mert értettek hozzá. Nyilvánvalóan itt nagyon szép statisztikai eredményeket el lehetett érni ezzel. Volt ilyen is, és volt olyan, ahol pedig nem volt ilyen emberanyag, vagy az illetékes vezető az csak a nyügöt látta ezekben az ügyekben, ott kevesebb volt a felderítés. Tehát igen, volt ilyen, hogy akik ezen statisztikai szemlélet által vezérelve voltak, akik ráfeküdtek, mert így ragyogó számokat lehetett produkálni, hogy mi ennyit derítettünk fel, meg ennyit derítettünk fel, meg ennyit derítettük fel. Nyilvánvalóan ennek alapján jutalomban is részesítették, mert ha jól dolgozol, akkor ugye többet derítesz föl, akkor stb. Tehát voltak ennek ilyen emberi vonatkozása is, de a kérdés és a felvetés annyiban jogos, hogy igen, lehetett pozitíve és negatíve is ilyet észlelni. Voltak olyan rendőrök, akit ez nem érdekelt, és azt mondta, hogy ugyan van nekem elég tolvajom, gyilkosom, garázdám, autófeltöröm, stb., akikkel én inkább szeretek foglalkozni, és most, hogy én ottan nézegessek ilyen lemezeket, amihez nem értek, de aztán mondom, a rendőrségnél is kijött egy olyan fiatal nyomozó generáció, akit már érdekelt ez a történet, aki már amikor bekapcsolta a gépet, tudta, hogy ott mi folyik. Mármint a gépen belül, tudta, hogy mi az, hogy szoftver, tudta, hogy mi az, hogy hardware, tudta azt, hogy milyen dokumentációknak kell lenni ahhoz, stb. És akkor ezek nyilván megnyomták ezeket. Volt ilyen, igen, magam is észleltem ilyet, hogy mentek elébe ezeknek a számoknak, és igyekeztek felderíteni, és minél jobb mutatókat produkálni maguknak.